Az egyház egységéről lesz ma szó. Hogyan jön létre, hogyan lehet megtartani, és hogyan lehet szétrombolni. Tehát ezek a gondolatok lesznek ma. Miért fontos ezzel foglalkozni, ha belegondolsz, hogy mi közöm nekem az egyház egységéről, a gyülekezet egységéről, miért fontos ezzel foglalkoznunk? Mert Isten kapcsolatokra teremtett minket. Tehát legmélyen mindannyian vágyódunk kapcsolódni elsősorban az Istenünkhöz, a Teremtőnkhöz, de ugyanakkor vágyódunk másokhoz kapcsolódni. De mélyen kapcsolódni, nem csak felszínesen, nem csak úgy, jó, szia, köszönünk egyet, hanem hogy mélyen kapcsolódni, hogy legyenek az életünkben emberek, akik ismernek minket, és akiket mi ismerünk, akik belelátnak a lelkünkbe, és akik lelkében mi is belelátunk. Vágyódunk egy mély kapcsolódásra. És az egyház, a helyi gyülekezet az a hely, ahol Isten látni akar minket, mert ez az egyik elsődleges eszköze, amin keresztül dolgozik bennünk és rajtunk keresztül. Hogy a helyi gyülekezet nem csupán egy hely, ahova eljárunk, hanem az igén keresztül látjuk, hogy Isten sokkal mélyebb kapcsolódásra szánta az egyházat, a helyi gyülekezetet. És ezért fontos, hogy tudjuk, hogy mégis miért kapcsolódjunk egymáshoz. Mi ez az egyház, mi a helyi gyülekezet, milyen kapcsolatok fonnak össze minket, és hogy ez miért fontos, hogy ezért tegyünk, vagy hogy ezt megéljük közösen. Mert hogy itt Isten rajtad keresztül bennem valamit el akar végezni, és erre konkrétan téged akar használni. És ugyanúgy engem akar használni valaki más életében. Hogy Isten így egymás életén keresztül, ahogy kapcsolódunk, mélyen kapcsolódunk, formálni akarja az életünket az ő képmására. Az ige szakasz, amit már múlt héten is olvastam, de szeretném, hogyha újra felolvasnánk, mert múlt héten csak így egy ízelítőt adtam, egy bevezetőt, és most konkrétabban megnézzük az igeverseket. Az Efézus 4. fejezet első versétől a 6. fogom olvasni. Kérlek tehát titeket én, aki fogoly vagyok az Úrért, éljetek méltón ahhoz az elhíváshoz, amellyel elhívattatok. Teljes alázatossággal, szelídséggel és türelemmel viseljétek el egymást szeretettel. Igyekezzetek megtartani a lélek egységét a békesség kötelékével. Egy a test, és egy a lélek, amint hogy egy reménységre kaptatok elhívást is. Egy az Úr, egy a hit, egy a keresség, és egy az Istene és Atya mindeneknek, ő van mindenek felett, és mindenek által, és mindenekben. De azt hiszem, hogy egy jó szakasz arra, hogy együtt gondolkodjunk erről az egységről, a mi egységünkről, a mi gyülekezetünkről is. Tehát Pál az egyházról beszél, és egységre hívja az olvasóit. Ugye tartsátok meg az egységet. És én hiszem, hogy minket is. Tehát ezeken a sorokon keresztül nekünk is el kell gondolkodnunk azon, amit ír itt. És ugye a gondolat, ahogy a levélen keresztül nézzük, az az, hogy hogyan éljük meg azt az evangéliumot, amiről az első 3 fejezetben beszélt. Ugye az első válasz erre a kérdésre az lenne, hogy úgy, hogy egységben élünk a keresztény közösségeinkben. Úgy éljük meg azt az evangéliumot, amin keresztül örök életet, örökbefogadást, Isten tökéletes szeretetét, feltétel nélküli szeretetét megkaptuk, úgy éljük ezt meg, úgy mutatkozik ez meg az életünkben, hogy
egységben élünk a keresztény közösségeinkben. Ez lehet egy gyülekezet, egy pici gyülekezet, nagyobb gyülekezet, házi csoport, bármilyen közösség, keresztény közösség, amihez tudsz kapcsolódni, ott megélni a testvérekkel az egységet. Az evangélium így munkálja ki magát az életünkben. Ahogy mondtam, Isten mély kapcsolatokra hív minket egymással. És tudjátok, valójában sokkal mélyebbre, mint amit akár most is megélünk a mi gyülekezetünkben. És az azért fontos, hogy ezt itt szem előtt tartsuk, mert ahogy mondtam, mély kapcsolatok nélkül nincs mély változás. Mély kapcsolatok nélkül nincs mély változás. Hogyha nem nyitjuk ki egymás előtt az életeinket, akkor valójában nem fogjuk tudni megélni azt a mély változást, amire Isten hív minket. És akik nem voltatok itt múlt héten, csak egy pici összefoglaló. Ugye, milyen hatással van ránk a kultúránk, amit az egyházi gyülekezeti hovatartozásunkat illeti. Tehát amikor egy európai ember gondol a gyülekezetre, akkor hogyan gondolkodik, és az ő kultúrája, amiben éli a hétköznapjait, milyen hatással van az ő gondolkodására. Ugye, a mi kultúránk, ahogy múlt héten is mondtam, az egyik jellegzetesség a fogyasztói társadalom. Fogyasztói ember így gondolkodik az egyházról. Fogyasztói ember az egyházat leginkább szolgáltatásnak tartja. Ugye az egyházban tipikus a szolgáltatás, például a keresztelés, esküvő, temetés lebonyolítása. Ugye ezek ilyen szolgáltatások, amiket az egyházban konkrétan megtalálsz. De ugye az mellett van zene, ami művészi élményt ad, tehát jó hallgatni jó zenét. A tanítás új ismereteket ad. Ma tanultam valami újat. A közösség jó élményeket, és persze néha az is megesik, hogy segítenek. Van, akit emberek, rászorultam, valami probléma van, kérek segítséget, és ők szívesen segítenek nekem. Tehát valahogy így tekint, vagy ezt látjuk az egyházban, és igazat kell adnunk abban, hogy valóban az egyház valamilyen formában szolgáltatást nyújt. Tehát igenis, van itt szolgáltatás, amit mindannyian úgymondván fogyasztunk, tehát részesülünk benne. Feri dicsőít, az nekem, azt én fogyasztom, azt én kapom tőle. Ugye? Valaki finomat főzött, és közösségben leülünk, eszünk együtt, abból én kapok. Tehát ez egy dolog, amit az egyházban találunk, és valóban fogyasztjuk a szolgáltatást, amit a helyi gyülekezet vagy egyház nyújt. De a mai kultúrában hajlamos az ember csak erre szűkíteni. Hogy csupán erről van szó. És úgy gondolkodik, hogy na milyen ott a dicsőítés, milyen a tanítás, milyen a gyerekszolgálat. Megnézi, milyen szolgáltatásokat nyújt, és utána felméri. Ez megfelel, ide fogok járni. Ez nem felel meg nekem, megyek és keresek egy másik közösséget. Tehát csupán ezzel a szemmel tekint az egyházra, szolgáltatásokat, amiket nyújt, és az vajon beleillik vajon kielégíti az én igényeimet, vagy nem. Ha nem, akkor megyek tovább. Ugye? Tehát hajlamosak vagyunk így gondolkodni, különösen a mi kultúránkban, a nyugati kultúrában. Ugye mindebben mit látunk a Bibliában? Ugye látjuk Jézust. Eljön a világunkban, és ezt mondja. Nem azért jöttem, hogy nekem szolgáljanak, hanem azért, hogy én szolgáljak másoknak, és az életemet adjam értük. Rögtön a kereszténység alapítója. Jön közénk, belép a világunkba, és azt mondja, hogy én nem azért jöttem, hogy fogyasztó legyek itt közöttetek, hanem azért jöttem, hogy szolgáljak felétek. És egészen olyan mértékig, hogy végül az életemet fogom adni, értetek. És ezért ugye valamilyen szinten látjuk, hogy az evangélium ütközik a mi kultúránkkal, a mi fogyasztói kultúránkba egy kicsit belepiszkál, és azt mondja, itt nincs minden oké. Nem minden rossz, de vannak aspektusok, amikkel nem ért egyet az evangélium.
Mert mi lenne a helyes válaszunk az evangéliumra? Például ez. Jézus, követlek, még ha az nekem veszteséggel is jár. Ugye ez az egyik elképesztő dolog, amit akár az Új Szövetségben is látunk. A 12 tanítvány, akik követte Jézust, 11-en az életüket adták, vagy 10 legalább az életüket adták Jézusért. Azért az állításért, hogy mi láttuk őt feltámadni. Mi láttuk őt meghalni, 3 napig a sírba volt, és utána találkoztunk vele, mi láttuk őt, ő feltámadt. És ezért ő az Úr, ő a megváltó. Ez volt az ő állításuk. És azt mondták nekik, hogy figyeljetek, hagyjátok már ezt abba. Ha nem hagyjátok abba, akkor megölünk titeket. És azt mondták, hogy nem hagyjuk abba. Mi ezt komolyan gondoljuk. Ugye a tanítványok nem csak valamilyen ideológiáért haltak meg, hanem egy történelmi tényért, amit ők állítottak, hogy láttak és igaz. Ugye? Mert ha ez hazugság lett volna, ha ők ezt kitalálták volna, akkor vajon képesek lettek volna érte meghalni? Jézus, követlek, még ha az nekem veszteséggel is jár. Nem akarok nyerni rajtad. Inkább rajtam keresztül hódítsd meg a te szereteteddel a világot. Legyek a kezed, szád és a füled. Istenért élni és másokért élni az, amire teremtve lettünk. Ugye az emberi szív elsősorban szeretetre vágyik, és ezért a fogyasztói kultúra mindig is üresen fog hagyni. Ugye sok minden elérhető egyfajta, tehát egy magas színvonalon éljük a hétköznapi életeinket. Tehát nem szűkölködünk azért, hogy mit fogunk enni, mit fogunk inni, mit fogunk felvenni magunkra. Ugye? Tehát nem szűkölködünk, csak bőségben éljük a hétköznapjainkat. De tudnod kell, hogy ez a mi kultúránk, bármilyen gazdag is, bármilyen sok mindent nyújt nekünk, a nap végén üresen fog hagyni. Tehát a szíved nem fog tudni megelégedni, mert nem cuccokra lettél teremtve, hanem szeretetbe, mélykötődésre, és legfőképpen Isten szeretetére. Ez volt a rövid összefoglaló, hogy értsétek, hogy hogyan landolunk most itt ebben az ige szakaszban. Ha igaz az, hogy kapcsolatokra lettünk teremtve, akkor mi ebben az egyház valódi szerepe? És itt jön egy picit próbálom szétszedni ezeket az igeverseket, és néhány gondolatot így átadni nektek. Pál ott a 4. versben ugye azzal kezdi, azt mondja, hogy egy a test. Egy a test. Ugye az egyházra, a gyülekezetre gondol, és úgy nevezi meg az egyházat, olyan hasonlattal, hogy egy a test. Tehát a képe az egyházról, a gyülekezetről az, hogy mi egy test vagyunk. A testnek részei vannak, és ezek a részek össze vannak kapcsolva. Csak ránézel a saját testedre, látod, hogy több tagból áll össze, de ezek mind gyönyörűen, organikusan össze vannak kapcsolva, együtt működnek, együtt léteznek. És ugye milyen nyugtató, hogy ezek a testrészek, a te testrészeid elválaszthatatlanok egymástól. Elválaszthatatlanul össze vannak kötve. Nem kell azon aggódnod, hogy ma este lefekszem, vajon reggel, ha felébredek, akkor a kezem még mindig itt lesz? De nincs ilyen félelmed a saját testeddel kapcsolatosan. Ott lesz, elkötelezve, odacsatolva a testem többi részéhez. Tehát Pál nem véletlenül használ egy ilyen képet, hogy testnek hasonlítja az egyházat, a helyi gyülekezetet, mert részből rá akar mutatni arra, hogy ez egy organikus, elválaszthatatlanul összekapcsolt közösség. Tehát mi nem csupán egy halom ember vagyunk egy helyen, egy időben,
hanem lelkileg összekapcsolt emberek, akik élő testet alkotnak. Yeah. Ez nem csupán egy rendezvény, amire együtt eljöttünk, és igazából nincs semmi közünk, mint ahogy például elmész egy koncertre, különböző emberek jönnek össze, és mert szeretik ugyanazt a bandát, akit hallgatnak. Nem, ennél több vagyunk. Azt mondja Pál, mi egy élő test vagyunk, és össze vagyunk kapcsolva. És ugye ez részből ad választ arra, hogy miért fáj, amikor valaki elmegy az Úrtól. Mert egyben elszakad a testtől. Ugye van, amikor valaki elmegy egy gyülekezetből. Azt mondja, hogy figyeljetek, a munkám miatt el kell menni, de ugyanúgy szeretlek, mint testvérek, de megyek egy másik városba, költözöm. Ugye tőlünk is már többen elköltöztek más városba munka miatt, de ott találtak maguknak egy másik közösséget, ahol továbbra tudnak kötődni másokhoz, más tesókhoz. Ami igazán fáj az, amikor azt látjuk, hogy valaki elmegy az Úrtól, amikor valaki elhagyja a hitét, és így elidegenedik Istentől, és elidegenedik tőlünk, az egyháztól, a gyülekezetétől. És olyan úgy találkozunk, és olyan jó látni azt az ember, de úgy érzed azt a fájdalmat, hogy régen mi együtt rajongtunk Jézusért, és neked most már semmi közöd nincs hozzá. És ez valamilyen szinten fáj nekünk. Ne tekints az egyházra, akár erre a gyülekezetre, mint csak egy intézményre, ami szolgáltatást nyújt, hanem lásd, mint Krisztus testét, aminek te élő, szerves része vagy. Ez az első ilyen intés, egy ilyen gondolat, amit Pál elénk tesz. Egy a test. Mi egy test vagyunk. Ez nem csupán egy rendezvény, amit megszerveztünk, hanem mi egy testként kötődünk egymáshoz. És tudod, lecserélhetetlen vagy abban, amit Isten rajtad keresztül el tud végezni itt közöttünk. Egyedi vagy, és ezért egyedi szereped van a gyülekezetben. Mondhatnám azt, hogy más nem tudja elvégezni azt, amire Isten téged akar használni. Hogy valóban van benned annyi egyéniség, annyi egyediség, hogy valóban lecserélhetetlen vagy abban, amit Isten rajtad keresztül el tud végezni. Mert vannak egyedi ajándékaid, van egy sajátos temperamentumod, és van élettapasztalatod. Még ha valaki hasonló temperamentumú és ajándékú ember, nem ugyanazt az életet élte, amit te. Te átéltél dolgokat, amit más nem élt át. Ezért nagyon egyedi vagy, és ezért egyedi szereped van itt köztünk, itt a mi gyülekezetünkben. És tudjátok, a test nem tud teljes értékű életet élni, ha hiányzik egyik tagja. És ez így van a gyülekezettel is. Mert mi nem csak intézmény vagyunk, hanem egy élő test. Tehát szükséges, hogy mindannyian úgy tekintsünk magunkra, hogy igen, én ennek a testnek szerves része vagyok. Én ide tartozom, és Isten céllal hozott ide, és nekem van egy egyedi szerepem, amit nem tud más megcsinálni. Mert Isten rajtam keresztül valami egyedit akar elvégezni. Jó, ez az első gondolat, amit remélem, hogy így forgattok majd a szívetekben. Mi ez az egység, amiről Pál beszél? Ez az egység egy természetfeletti ajándék. Miért mondjam így? Azt mondja ott a 3. versben, hogy igyekezzetek megtartani a lélek egységét a békesség kötelékével. Igyekezzetek megtartani a lélek egységét. Vegyük észre, hogy nem arra hív minket, hogy teremtsük meg az egységet, hanem arra hív minket, hogy tartsuk meg az egységet. A lelki egység, ami az egyházban van,
nem valami, amit mi létre tudunk hozni, hanem valami, amit kaptunk Istentől, amikor beleszülettünk az egyházba. Az egységünk annyira természetfeletti, hogy mi nem is tudnánk ezt létrehozni. Ezért Pál azt mondja, hogy tartsátok meg azt az ajándékot, amit kaptatok Istentől, a ti egységetek, a ti különleges kapcsolódásotokat. És Isten igyekezetre hív minket, cselekvésre hív, de ne felejtsd el, nem abban, hogy létrehozzuk az egységet, hanem abban, hogy megtartsuk, amit ő létrehozott. Látnod kell magadat, hogy ez az egyház dolog, ez Istennek a munkája. És fogott engem, mint aki ez semmi közöm nem volt ehhez, ő fogott, újjászült a Szent Lelkével, és beletett egy új családba. Az ő egyházába, az ő testébe belekapcsolt engem. Ezt Isten megcsinálta. Ez az én helyem, így látom magamat. Mi hozza létre ezt az egységet? Mondhatnám röviden az, amit Krisztus áldozata tett velünk a kereszten. És Pál mintha felsorolná ezeket az eredményeket. Ahogy olvasom, és gondolj abba, hogy mindez Krisztusnak köszönhető. Ott a 4. verstől azt mondja, egy a test, és egy a lélek. Egy reménységre kaptatok elhívást. Egy az Úr, egy a hit, egy a keresség. Egy az Isten és Atya mindeneknek, ő van mindenek felett is, mindenek által is, mindenekben. Ez mind közöd van, de csak azért, és csupán azért, amit Jézus elvégzett a kereszten értünk. Ugye egy élőtest részei vagyunk, ugyanaz a Szentlélek lakozik mindannyiunkban. Ugyanabban a helyreállításban reménykedünk, a saját testünkkel kapcsolatosan, és a világgal kapcsolatosan. Ugyanaz a reménységünk a jövővel kapcsolatosan, hogy majd egyszer nem lesz fájdalom, majd egyszer nem fog fájni mindenünk, nem kell félnünk a haláltól többé, minden helyre lesz állítva. Ez egy új föld, új ég, Isten mindent helyre fog hozni. És ezzel a reménységgel, ez egy közös reménységünk, amit kaptunk. És egy mennyei apukánk van. És mi mindannyian az ő gyermekei vagyunk. Ez is egy fontos dolog, hogy így lásd magad. Ugye a gyermekeim, az én 2 kislányom, ők testvérek. De tudjátok, nem azért, mert úgy viselkednek, vagy mindig úgy viselkednek. Néha nagyon jó tesók tudnak lenni. Ölelik egymást, és vigyáznak egymásra, de néha félelmetes, hogy tudnak egymásnak esni. De nem azért tesók, mert mindig úgy viselkednek, hanem azért tesók, mert egy szülőtől születtek. Mi újjá születtünk ugyanazon az evangéliumon keresztül, ugyanabba az egyházba, ugyanannak a mennyei apukának. Ez egy természet feletti ajándék, és ezért a mi egységünk is az. Tehát Krisztus kereszten elvégzett munkája miatt mi újjászülettünk, és részei lettünk az Isten családjának. Körülnézel, testvérek vagyunk. Egy mennyei apukánk van. Mi mindannyian testvérek vagyunk. Mi az, amit tönkre tudja tenni ezt az egységet? Ha mi dolgunk csak annyi, hogy megtartsunk valamit, akkor kell, hogy valami veszély legyen, ami miatt ez a dolog széteshet. Mi teszi tönkre ezt az egységet? Miért kell egyáltalán igyekeznünk, hogy megtartsuk? Van bennünk valami. Azért kell igyekeznünk, hogy megtartsuk, mert van bennünk valami, ami rombolja ezt az egységet. És ugye Pál erre int minket is,
Azt mondja, teljes alázatossággal, szelídséggel, türelemmel viseljétek el egymás szeretettel. Ehhez képest mi van bennünk? Mi az, amit időnként találsz a saját szívedbe, a saját szívembe? Ugye? Az alázat ellentétjét találjuk a szívünkbe. Büszkeség, gőg, felfúvalkodottság. Ott találjuk a szelídségnek az ellentétjét. Vad, mogorva, nyers, leuraló. Türelemnek az ellentétjét találjuk. A türelmetlenség, nyugtalanság. Viseljétek el egymást szeretettel, az ellentétjét találjuk. Ne tűrjétek el egymást, és legyetek közömbösök egymással. Ugye, hogy mindez időnként feljön a szívünkben, mert ott van. Ott van a bűn miatt, a megtörtségünk miatt. Ezekkel küszködünk. Küszködünk a türelmetlenséggel, a mogorvaságunkkal, a haraggal, a büszkeségünkkel. Tök közömbösek tudunk lenni egymással. Ugye ezek azok az ellentétek, amik bennünk vannak, és rombolják azt az egységet, amibe beleszülettünk. Mégis miért kellene így viszonyulnunk egymáshoz? Miért kell viszonyulnunk egymás felé alázattal, szelídséggel, türelemmel és szeretettel? Miért fontos ez? Mert így tartjuk meg az egységet, ami egy olyan környezetet teremt, ahol mindannyian formálódni tudunk Jézus képmására. Mert ez hozza létre azt a környezetet, azt az egészséges környezetet, ahol mindannyian formálódni tudunk, növekedni tudunk, és egyre jobban hasonlítani Jézus képmására. Ugye egymás életében Isten kezei, lábai, fülei tudunk lenni. Ugye milyen felüdítő, amikor valaki törődve imádkozik érted, meghallgat téged, segít valamiben. Ugye milyen jól esik, hogyha valóban valamivel küszködsz, valami terheli a szívedet, és van valaki, akinek ezt el tudod mondani, és ő őszintén törődik, és imádkozik érted. És az ellenkezője, ugye milyen fájdalmas, amikor valaki közömbös veled, amikor valaki megaláz, lenéz, különösen a gyülekezetben. A gyülekezetben még jobban fáj. Mert valahogy úgy jössz egy keresztény közösségbe, hogy legalább itt megértenek majd. Legalább itt meghallgatnak. És az helyett kapsz egy lenéző, egy közömbösséget, egy megalázást akár, nagyon tud fájni. Szükségünk van egymásra, és hiszem, hogy ennek a városnak is szüksége van egy egészséges gyülekezetre. Ami nem csupán egy szolgáltatásként van jelen, hanem egy mély, összekapcsoló, egy testként működik. Mégis hogyan lehetnénk egy ilyen élő, egészséges gyülekezet? Hogyan lehetnénk mi is egy ilyen gyülekezet? Tudod, mondhatnám azt, hogy ezt kell csinálni, mert a Biblia ezt mondja. Gyerünk, szedd már össze magad, és legyél már türelmes. De tudom, hogy ezzel sokat nem segítenék neked. Tudjátok, ami igazán megváltoztatja a szíveinket, az Jézus alázatos, szelíd, türelmes és szeretetteljes szíve felénk. Ha meglátod, hogy milyen Jézus veled és feléd, az igazán elkezdi majd változtatni a te szívedet. Mert tudjuk, hogy Jézus megalázta magát. Ugye, megalázta magát azzal, hogy emberi formát vett fel, és egészen halálig engedelmes volt. Miért? Mert annyira szeret téged. Mert annyira szereti
az embereket. Hogy hajlandó volt ezt vállalni. Tudta, hogy erre van szükséget, és ezért alázattal végig szenvedte a keresztet. És ha belegondolsz, engedte, hogy a saját teremtményei kivégezzék. Engedte, hogy a saját teremtményei kivégezzék azért, hogy nekünk legyen megváltásunk. Jézus isteni mi voltára visszafogta magát. Ugye amikor a szelídségről beszélünk, akkor az nem egy gyengeség. A szelídség pont az, hogy valaki, aki nagyon erős, az visszafogja az erejét. Hogy tudjon kapcsolódni. Mert ha teljes erejében jelen lenne, akkor pusztítana. De szelíd azt mondja, én amúgy tök erős vagyok, de én visszafogom az erőmet. És Jézus ezt tette, szelíden viszonyul hozzánk. Nem nyers veled, nem mogorva hozzád, pedig néha szerintem meg is érdemelnénk. És tudjátok, Jézus hív magához pont azért, mert ő szelíd. És ez tök érdekes, hogy Jézus maga ezt mondja magáról. Jöjjetek, Máté 11:28. Jöjjetek én hozzám mindannyian, akik megfáradtatok, meg vagytok terhelve, és én megnyugvást adok nektek. Vegyétek magatokra az én igámat, és tanuljátok meg tőlem, hogy szelíd vagyok, és alázatos szívű, és megnyugvást találtok lelketeknek. Az a tudat, hogy az univerzum alkotója, az univerzum alkotója hív minket magához, és azt mondja, figyelj, nyugodtan jöhetsz hozzám. Én nem foglak elpusztítani a saját erőmmel, a saját hatalmammal. Gyere hozzám, és ott megnyugvást találsz. Megnyugvást találsz az én jelenlétemben. Ugye valaki, akinek végtelen ereje van, a lehelletével elpusztíthatna. Maga ellen fordítja az igazságos haragot, hogy ne kelljen felénk fordítani. Maga ellen fordítja, hogy ne kelljen felénk. Jézus türelmes velünk. Ugye lassan fogjuk fel azt, amit mond, lassan változunk, de nem adja fel. Türelmes, és várja, hogy hozzáforduljunk. Jézus elvisel szeretetben. Azt mondja, viseljétek el egymást szeretetben. Ugye néha ez a viseld már el. Ki nem állhatom, de jól van, elviselem. Ugye nem erről beszél. Jézus nem ilyen felünk, hogy már elegem van belőle, de jól van, most már valahogy kibírom. Nem, szeretetben elhordoz minket. Szeretetben elhordoz minket. És csak gondolj bele, hogy mit tett a tanítványaival. Péter 3-szor megtagadta. Az a Péter, akibe beleöntötte az életét 3 éven keresztül. És mondja neki, Péter, meg fogsz tagadni, dehogy foglak én megtagadni. Majd meglátjuk. De amikor a kakas, akkor eszedbe jut. Megtagadja. Zebedeus tesók hirtelen haragja. Mentek valahol, és azt mondja, hogy Jézus, kérjünk tüzet erre a városra. Ezek itt elutasítanak minket. De hirtelen haragú tesók. Jézus azt mondja, nyugi fiúk, nyugi. Elhordozza őket türelmesen. És ez a megdöbbentő, Júdás lábát megmossa. Annak a Júdásnak a lábát, akiről tudta, hogy el fogja árulni őt. Ha Jézus ilyen volt velük, miért ne lenne veled, aki az ő gyermeke vagy? Miért ne lenne veled ilyen? Minél jobban megérted Jézus szívét feléd, annál jobban fogod tudni megélni az ő szívét mások felé. Igen, a Biblia leírja, és a fejünkkel megértjük, de a szívünket csak Krisztus felénk mutatott szeretete tudja megváltoztatni. Minél jobban látod őt, amilyen veled, annál jobban fogja ez kimunkálni magát
az életedben mások felé. Ha mélyebb változásra vágysz, akkor kérdezd meg magadtól. Miért vagyok mogorva a testvéreimmel? Miért vagyok velük türelmetlen? Miért nem bírom elviselni őket? Miért vagyok közömbös? Ha ezeket megtalálod a szívedben, és rátalálsz, és azt mondod, hogy valóban vannak itt emberek, akiket tökre ki nem állhatok. Nem is érdekel, hogy mi van velük. Egy kis bűnvallást kell tartanom. Ehhez kapcsolódik egy picit, hogy segítsek így megérteni ezt. 2 héttel ezelőtt ugye volt egy gyülekezeti alkalmunk, és a végén mindenki viszonylag korán elment. Maradtunk itt 4-5, és ugye az összes pakolás így ránk maradt. Ugye minden dolgot, amit el kell pakolni, ez így ránk maradt. De körülbelül 4-5 itt maradtunk. Ebből ugye 3 beszélgettek, és én elkezdtem pakolni. Elkezdtem csinálni mindent, amit kell. Elkezdtem pakolni, és azt veszem észre, hogy egyre jobban pakolok, ahogy csinálom, egyre mérgesebb kezdek lenni. Egyre jobban kibuktam. És elkezdtem ezt így kifejezni, ezt a haragomat. És ugye a fejembe, nem hiszem el, mindenki elment. Mindent csak nekem kell csinálni. Elegem van ebből. Ugye ez a tipikus ilyen hiszti. És egyre mérgesebb lettem, és észrevettem, hogy a többiek is észrevették már, hogy itt hisztizek. És nem akartak szólni, de a szemükön lehetett látni, hogy valami nincs rendben velem. Én néztek rá, hogy ennek mi a baja. És tudjátok, ezzel kapcsolatosan 3 dolgot tehetnék. 3 lehetőségem lenne egy ilyen helyzetbe reagálni. Az egyik az lehetne, hogy igazolom magam. Igen, én jobb vagyok másoknál. Mert én bezzeg itt maradtam, és én szolgálok, és én elpakolok. Én valóban lelkiebb vagyok, mint a többiek. És egy ilyen lelki büszkeséggel lenézem a többieket. Ugye egy ilyen önigazultságba, egy ilyen farizeusi, felfuvalkodott önigazultságba, csak fordíthatom ezt az egész helyzetet. Vagy a másik hozzáállásom az lehet. Tudjátok mit? Legközelebb én sem maradok itt. Ha őket nem érdekli, akkor engem sem fog érdekelni. És majd meglátják, mikor nincs elpakolva. Jó? Tehát a másik reakcióm az lehet, hogy közömbössé válok. Azt mondjam, hogy más nem érdekli, akkor engem sem fog érdekelni. Vagy a harmadik az lehet, Uram, én elvesztettem az örömömet benned. Valami frusztrál, és lehet, hogy semmi köze nincs a gyülekezethez. Lehet, hogy hoztam valamit magammal, valamit otthonról, valamit a munkahelyemről. Valami történt, amitől frusztrált lettem, amitől elveszítettem az örömömet. Mi az, aminek az elvesztése elszomorít és frusztrál? Hogy nem sikerült valami, amitől vártam a boldogságomat? Mi ez az irracionális harag, amit most a testvéreim felé érzek? Mert az volt. Mert nem az van, hogy mondtam volna a gyülekezetnek, hogy léci, Gyüli, maradjatok itt, és együtt elpakolunk. És ők azt mondták, hogy tudod mit? Bocs, mennem kell. Senki sem tudja igazából, hogy mennyi mindent kell elpakolni. Ugye? Csak így feltételezem, hogy majd csak észreveszik. Ugye? De ez irracionális, ez butaság. Irracionális volt az én haragom a tesóim felé. De miért van ott? Miért nincs békességem? Miért nincs örömöm Krisztusban? Miért bukok ki ennyire? Lehet, hogy elveszítettem valamit, ami fontos volt számomra?
Ugye, ha megtalálom a Jézus pótlót, akkor megvalhatom neki. Uram, valami másban kerestem, valami mástól reméltem, hogy teljessé és boldoggá tesz. Bocsásd meg nekem, jövök hozzád, és tőled kérem a szeretetedet. Benned megnyugszik a szívem, te vagy a megváltóm, és ez elég nekem. Tehát 3 lehetőségem van. Vagy felfúvalkodok farizeusként, vagy közömbössé válok, vagy mélyen megnézem a szívemet, és azt mondom, hogy mi ez a harag bennem? Miért vagyok most itt kibukva a tesókra? Máskor meg se kottyan. Máskor észre se veszem. Máskor örömmel pakolom el a cuccokat. De most valami bánt. Mi az? És mélyre megyek. Mélyre megyek, és nem hagyom a dolgokat a felszínen. És tudjátok, így tudunk formálódni, és tudjuk építeni a közösséget egymással. Tehát így zárásként záró gondolatok. Találom. Pál azt mondja, ezért testvéreim, teljes alázatossággal, szelídséggel és türelemmel viseljétek el egymást szeretettel. Ugye, ez az, amit így vihetünk magunkkal. Oké. Ahhoz, hogy ez az egység megmaradjon, szükségem van alázatra, szelídségre, türelemre és szeretetre. Ettől jönnek létre majd ezek a mély kapcsolatok, amiken keresztül, vagy amiben Isten munkálkodik, én tudok lenni valaki életében egy hasznos eszköz, Istennek az ölelése tudok lenni, Istennek a törődése tudok lenni, Istennek a szeretete tudok lenni a testvérem életében. Ugye, mindeközben ne felejtsük el, hogy a kultúránk, a fogyasztói kultúránk hatással van ránk. És egy identitást nyújt nekünk. Ugye beszéltem erről múlt héten. Nagyon könnyen rákattanunk arra, hogyha lesz új autóm, lesz új házam, akkor leszek valaki. Ugye, tehát identitást nyújt nekünk a fogyasztói társadalom. És ezért vigyázzunk erre, ne dőljünk be ennek, mert a valóság az, hogy nem dolgokra lettünk teremtve, hanem kapcsolatokra lettünk teremtve. Igyekezz, vagy tápláld a szívedet azzal az identitással, amit Krisztusban kaptál. Hogy ő magának megváltott téged. Te az ő gyermeke vagy, te Isten gyermeke vagy. Ez a te identitásod ezen a világon. És valójában ezután sóvárog a szíved is. Úgyhogy tápláld ezzel a kegyelemmel, ezzel a szeretettel a szívedet. És utolsó mondat, az ő egyházában, az ő testében lecserélhetetlen helyed van. Szükségünk van egymásra, hogy egészségesen tudjunk működni. Szükségünk van egymásra. Imádkozzunk. Drága Uram, nem teljesen értjük a te egyházadnak ezt a misztériumát. De Uram, látjuk, és sokszor meg is éljük azt, hogy különleges módon kötődünk egymáshoz. Hogy valóban a te gyermekeid lettünk, és testvérek lettünk. És ez egy identitás és egy státusz, amit te adtál nekünk, és örökre a miénk. Uram, köszönjük, hogy egy családba helyeztél minket.
De Uram, ugyanakkor megvalljuk neked, hogy sokszor mogorvák vagyunk egymással, türelmetlenek vagyunk. Nincs bennünk se türelem, se szelídség, se alázat. És Uram, segíts nekünk meglátni, hogy mi az, ami igazán mélyen kihozza belőlünk az állatot. Segíts meglátni, hogy mi az, ami miatt frusztráltak vagyunk. Hogy mire cseréltünk le téged. És kérlek, hogy vezess közel magadhoz, abba a békességbe, amiben hívsz minket. Azt mondod, hogyha valaki megfáradt, megnyugvást keres a lelkének, az jöjjön hozzád. Jézus, jövünk hozzád. Meg akarunk pihenni a te jelenlétedben. Köszönjük ezt. A te drága nevedben imádkoztunk. Amen.